Átadom a szót Keresztes Csaba frakcióvezető úrnak. Köszönöm a szót, polgármester úr, tisztelt közgyűlés. Én szeretném megköszönni mindenkinek, még 2019-ig visszamenőleg, akinek támogatásából Zalaegerszeg önkormányzati képviselője lehettem, és szeretném megköszönni azoknak az ellenzéki pártoknak, akik 2019-ben összefogtak, hogy a közös ellenzéki frakció vezetője lehettem. Ahogy polgármester úr is mondta, ez egy nagyon különleges ciklus volt, valószínűleg hosszú évtizedekig vissza fogunk, ha nem is kifejezetten a ciklusra, de ezekre az évekre mutatni, hiszen már a ciklus elején egy világjárvány befolyásolta nagyban az életünket, majd pedig gazdasági problémákkal kellett szembenéznie az országnak is, Európának is, Zalaegerszegnek is. Talán ezt már leküzdöttük, de nyilván lesznek mindig kihívások. A frakcióvezetőként szeretném én is megköszönni mindenkinek a közös munkát itt a közgyűlésben, városvezetéssel való egyeztetéseken, TTT üléseken, bizottságokban, és köszönjük a polgármesteri hivatal minden dolgozójának az elmúlt 5 éves munkáját. Ahogy frakcióvezető úr mondta, utolsó közgyűlésen vagyunk, de már tudjuk, hogy pár hét múlva kik fognak itt ülni. Én innen is gratulálok minden megválasztott önkormányzati képviselőnek, és bízom benne, hogy a következő 5 éves ciklus is sikeres lesz, és Zalaegerszeg 5 év múlva még élhetőbb, még jobb város lesz. Én igyekeztem Zalaegerszegért és a zalaegerszegiekért dolgozni az elmúlt 5 évben. Ezt kívánom mindenkinek a jövőre nézve is. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen, képviselő úr.